Váradi Eszter, Sára és Keller János operett előadása is szórakoztatta a Tóvároson élőket vasárnap délután. A páros slágereit sokan hallgatták a színpad előtti téren. Akik gyerekekkel érkeztek, a nekik szóló programokat választották ez idő alatt. Azért jöttünk ilyenre a piknikre, mert mióta családosak lettünk, lett gyermekünk, azóta próbáljuk ezeket a programokat kihasználni minden téren lány gyermekünk érdekében, hogy megismerjen minden kis állatot, meg egy családi programokat. A tóvárosi tavaszköszöntő piknik minden évben megmozgatja a városrész lakosságát, a délutáni együttlétet most is sokan választották. Évek óta szép hagyomány, hogy egyébként egyszer egy piknikre, egy egész napos programra hívjuk az itt élőket, és a mai nap is nagyon sokan jöttek el, szerencsére az időjárás is nagyon mellettünk van. Igyekeztünk a kicsiktől, a régebb óta fiatalok számára is mindenféle jó programot szervezni, és hát láthatólag értékelték ezt az itt élők. A színes programokat a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ szervezte. A rendezvényen gyerekműsorok, színpadi előadások, játékok várták a kisebbeket, nagyobbakat, idősebbeket és fiatalabbakat. Úgy próbáltuk összerakni a programokat, hogy minden korosztály megtalálja magának hozzáillő programot, úgyhogy készültünk a gyerekeknek, volt gyerekszínházunk, aztán van állatsimogatónk, ahol kecskét, bárányt, illetve nyuszit tudnak simogatni. Aztán itt volt velünk Zsigmond Lala ének stúdiója. Az este 6 óráig tartó piknik sztár fellépője Csepregi Éva volt. Az énekesnő régi neoton slágerekkel szórakoztatta a közönséget.